csak pár perc. Látom pöttyös a szárnyam, battat a fűben a pici lábam.
Sétálunk egy kis dombra, lecsük, csülünk, csülünk. Sétálunk egy kis dombra, lecsük, csülünk, csülünk. Sétálunk egy kis dombra, lecsünk, csülünk, csülünk.
gondon tótanak. Palavéren vagy főszállam, talál szemembe az állam. Erre jöttem, erre szálltam, örülök, hogy rátaláltam. Bóla, bóla. Oh.
van. Széles a Duna, magos a partja, nincs olyan legény, ilyen tuborja. Venni átugrott a csizmát, nem sározta ez ám a legény. Széles a Tisza, szellő legyezi, nincs olyan leány, ki át nevezi. Kinti, tegnap este még is átnevezte ez ám a leány. Sikos pöttyös húzatban, tófagy már napok óta.
gomba alatt. A hangját egyszer utolérte egy nagy eső. Hová bújjak előle? Egy apró kis gombát látott meg a hangja a tisztáson. Oda szaladt és elbújt a gomba kalapja alá. Egy agyonázott pillangó érkezett a gombához. Hangyacska, hangyacska, engedj engem is be a gomba le, hangya. Úgy elasztok, nem tudok repülni. Már hogyan is engedhetnélek, hiszen magam is elvittek el a gomba kalapja alá. Se baj, kis helyre felfelnek azok, akik szeretik egymást. Erre a hangya beeresztette a pillanót a gomba alá. Az esőben egyre jobban szabogott. Futva jött az elegérke. Egy-egyet a kakomba mentem, és patakomba folyt a víz rajta. Ugyan hogyan engedhetnél? De nincs nagy szabadság. Összehúzták magukat, és jutott hely az egérnek is. Az eső egyre jobban dolgot, sehogy se akarta abba hagyni. Arra ugrándozott a verét, és így sült még. Megállzott a tólacskát, megfelelt a szennyeskát. Megérdezett az egyre is a gomba alá, az eső ér kiváltó. Várkodat! Fölfelé hág a kék kége, és fél úthoz
az én éppen mérben. Mégsem áll meg, nem elvélem, komolyan tovább lépett. Lassas kell menjen, de gyert, mondd, estén egy célba. Megérinti az részét, el is tartja a harany fényét. Sok pillanat után itt a búcsúnak indul a csapat. Nem vár.
A kedves óvodások, kedves munkások, alapóvodásai, hát benneteket vár az iskola kinyitotta a kapuját, de az óvoda nem csukta be a kapuját, és sok szeretettel várunk benneteket minden nap. Hogyha van valami örömetek, jó jegyet kaptatok, vagy akármi történik az iskolában, örülünk, hogyha visszajöttök hozzánk, és elmeséltek nekünk. Nagyon jó tanulást, sok ötös, jó barátokat, és türelmet, a kitartást kívánunk nektek, az óvó néni, a Dajka néni, és a többi kisóvodástársatok nevében. És ezentől szeretném a szülőknek is a jó kívánságunkat átadni, akinek iskolában a gyermeke, hogy legyen sok türelmük, kitartásuk, hogy sok szép osztályzatot elérjék, és azt kívánom, hogy minél hosszabb ideig járjunk ezek az iskolába, és minél több kísérjék tudunk összehozni. Ezúton meg szeretném megköszönni az összes szülőnek azt a sok-sok türelmet, pozitív hozzáállást, amit az elmúlt években tanúsítottak az irántunk, tanúsítottak irántunk, és hogy ez a sok szép minden létrejöhetett, ez bizony a szülőknek és nagyszülőknek is ugye nagy része van benne. Nagyon szépen köszönjük, és kívánjuk a nyára, meleg, napos, strandoló jó időt, és mindenkinek jó időt is kívánok. Köszönjük szépen! Gyermekeiket éveken át óvtátok, neveltétek.
meg annyi élménnyel gazdagabbak lettünk. Egy-egy műsoron volt, hogy sírtunk, vagy nevettünk. Óvószárnyaitok alatt kicsikből nagyok lettek, tanításotok által okossá cseperedtek. Reggelente a gyerekeket nyugodt szívvel hagytuk rájtok, hisz olyanok voltatok nekik, mint az anyukájuk. Ha sírt néha valaki, azt vigasztaltátok, ha elesett, fájó sebét gyógyítottátok. Volt olyan is, hogy rosszak voltak, azért reméljük többnyire, hogy örömet okoztak. Szárnyaitok alól most kivesszük őket.